Szeretettel köszöntelek az olasz online nyelvtanfolyamán. Ebben a videóban az első lecke anyagát, az ABC-t fogjuk gyakorolni. A tudás akkor lesz igazi tudás, ha azt az életben is tudod alkalmazni. Hogy ezt elérd, elegendő gyakorlásra van szükség. Ennek eléréséhez állítottam össze ezt a videót. Jó gyakorlást kívánok! Első lecke. Az ABC. Gyakorló feladatok. Jelmagyarázat. A szavak kiejtését szögletes zárójel, a hangsúlyos magánhangzót alsó kötőjel jelöli. Például italiano. Italiano. Első feladat. Ismételjük át az olasz ABC-t. A, B, C, D, E, F, G, H, I, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, Z. Tehát A, B, C, D, E, F, G, H, I, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, Z. Szuper! Ha most már teljesen jól megy, akkor nézzük a második feladatot. Második feladat. Melyik betű jön utána az ABC-ben? Mondd ki hangosan és írd le. Addig folytasd ezt a gyakorlatot, amíg gondolkodás nélkül gyorsan tudod, hogy milyen betű következik az ABC bármelyik betűje után. Harmadik feladat. Betűzd le a szavakat. Figyelj a betűk helyes kiejtésére. Például Venécia. Venécia. V-E-N-E-Z-I-A. Most próbáld meg te! Grammatica. Eros Ramazzotti. Sardegna. Gianni Morandi. Corso. Cucina italiana. Dante Alighieri. Cagliari. Francesco Petrarca. Chicco. 500.
Giovanni Boccaccio. Romeo e Giulietta. Curriculum vitae. Firenze. Lehet, hogy most azt gondolod, hogy ez a lecke túl egyszerű volt, vagy nincs rá szükséged. De kérlek, ne hamarkodd el a feladatokat. Fontos, hogy jól megalapozzuk az olasz kiejtésedet. Jó alapokra könnyű lesz építkezni. Annyiszor nézd végig a videót, ahányszor csak szükséged van arra, hogy 100%-os tudást és eredményt érj el. Egy jó tanács. Legyél rendszeres. Foglalkozz minden nap az olasszal. Jobb napi 5-10 perc, mint hetente 1 óra. Ha tetszett, lájkold a videót, és iratkozz fel a YouTube csatornámra, hogy értesülj a további feltöltéseimről. Iratkozz fel a hírlevelemre a www.olaszonline.hu-n, és e-mailben is elküldöm a leckéket, amely tartalmazza a megoldó kulcsot is, illetve sok más hasznos információban lesz részed. A következő lecke témája a kiejtési szabályok lesznek. Szeretettel várlak! Ciao! A presto!